Michelson bácsi Brazíliába költözött. Őt is utolérte a VB-láz. Egy jó szomszédhoz híven, Deandre átjött köszönteni Michelson bácsit. Oh yeah! Szia Michelson tesó! Üdvözöllek Brazíliába! Kérsz egy slukkot, Michelson bácsi? Mi van benne? Jó cucc! Most szedtem a kertembe! Dem Grasido a fader! Ne vedd! Mész a picsába! Păziră ce mață să se-și face lege dorda! Az is igaz.